Örülj? Jól van. Bekulázok. Na, még nem ér. Tőleg ne kell kocsinom vissza. Jól van. Legalább egy 5-ös, akkor nagyobb. Az nagyobb szerintem. Hülye vagy! Hát ez vagy 10 kiló. Most megfulindultam, mindegy. A horgászról is egy képet. Örül még? Örül? Ez az. Jaj, végre Csabi király, esküszöm. Hát a születésnapodra neked akartam, de Ennyi. nem adom oda. Ezt gondoltam. Nem is kell, elég ez az élmény is, öcsém, mert ekkora a csukát még nem láttam. Gyere, halacska. Igen, most fel fog jönni. Hát ez van vagy 12 kiló, szerintem a legnagyobb csukád, ne? Akkor figyelj, hadd videóz. Most már a kezem is érzem. Mennyi 5 perc telt el? Hát kell valami nagy csali, úgy tűnik. Az komoly. Szereti vinni. Mindig örül. Bele is fog férni a merítőbe. Hát bevált a nagy csalit. Pedig én röhögő görcsöt kaptam rajta amúgy. Szerintem másodszorrás, már az előbb figyelj ide meg. A bálna megjelenik. Hát, nincs ez még 10 szerintem. Hát, ne haragudj meg, de csodálatos. Mi már rávágott az előbb is? Szerintem az volt az előbb is, olyasmi helyről jött is. Úristen! Ha nagyon nagy. Jó, aztán nézem. Csó, merítsen? Ugye a merítőt? Hagyjad menjen. Szerintem elég. Hát ezt odavert. Az óriás csali, óriás csuka. Merítsen? Ne akadj. Óriási. Hivatalos horgász. Ja, óriási! Úristen! Hát én ezt meg nem merem fogni. Szép. Gyönyörű! Félő is. Ó, szerencség. Gyere!
Nem örülök. Bevérzik. Ez a csíp, ezt a hátizsák. Szép. Nagyon szép, Csabikám. Mert benne van a mérleg is, meg a háló a mérleg. A csíp, ez hol van? Valahol. Ő szép. Hát ez óriási. Viszont az magának. Ez meg mekkora. Hát megfogta a nagyot. Nem sokat vártál vele. Nem. 10 dobáson belül jött. Aj, kapott már azért. Ne. Jó, és át fényképezőre? Le kell állítani ilyenkor? Nem, igen.